Igen. A kés még mindig nálam van. Sokkal jobb. Most már simán jövök, megyek. Intézkedek? Intézkedek. Szava Tüsi. Az első versenyző ott az úton? Igen. Igen, csak ő MTZ-vel indul. Új kategória, mi? Ide végig menne. Lehet, hogy nem a legjobb idővel, de középmezőnybe. Jaj, de arany van. Nem tudtam már, hogy itt vagy ki. Nem tudtam. De tegnap hallgattalak a rádióban. Tessék? Hallgattalak, hogy... Mi? Traktor? Mit tudom én. Itt elvileg van egy bekötő út a fánál, az IL-nél. Szerintem ott megy el majd jobbra. Lehet, hogy nem arra akar, de Nincs. most már... Van. Nincs. Nem volt sorompó, tegnap oda mentem be. Ide az IE előtt az a behajtó, ott állt a izé. Ott volt a stop. Oda mentem be. Megfordulni. Az nem fordul be. Igen, ez ténykérdés. Ott jobbra fordul majd be. Vagy csak félreáll? Jött versenyt nézni. Mert ugye nem az a paraszt, aki Nem az traktorral megy a diszkóba, hanem aki elfelejti leakasztani az ekét. Így van. Oda néz, hogy megfordult utolsó mindenestől. Kapott kocsival. Hozzáteszem, hogy ekkora nyomatékú dízelmotorra bármit. Meg a legstabilabb bíró. De komolyan, a magyar munkákkal igazából bőven mondjuk rá. És persze az, hogy 8 epét veszünk, az már. Hát de nem is arra tervezték. Csak időkérdés, de minden egyes feladat. Megörökítelek, Gyula bácsi. Ne. Isten meg. A rescue. Hát aki nem tudok, két kategória van. Mindig a legjobb gyújtogató a tűzoltó. Hát, hogyha az apé nem volt jó, akkor erre mit mondasz? Legalább olyan haladós volt. Olyan haladós volt, de nem volt olyan nagyon nagy. Találkozottam, hogy szigetet folytatottak. De V8, Járom lesz a sokadik kocsinak. ez már erősen V8, úgyhogy ennek azért vártam volna egy erősebbet. 7000 percet. Azért mondtam. Nem nagyon hiszem. Szó nélkül előfordulhat. Tehát az fel is borult. És abban együtt. Azzal együtt. Az Imi elkoptatta a fékbetéteit. Igen? Az mit jelent? Szerinted? Kicsit sokat volt a lábam féken, nem tudok fékezni. Nem tudom, én egy garnitúrával egy egész idényt végig tudtam. Simán. Na jó, hát ezt 2008-ba tettük be. Nem, a hátsót azt cserélték már. Utána arra
Hát így, hogy már ennyire megfogyatkozott a mező. Mégis Sokat lehet. Aki elindul, szép lassan dobogón van. neki összesen 11 autót kellene egy bizonyos pávok is lett az élet. 9:59. Nem azért, de Ő volt a leggyorsabb. ez tempósabbra sikerült. Ő volt eddig a leggyorsabb. És most nézzük az Impalát. Ő csak 5000 köszönték. Lehet azzal menni. Ez az Erik. Az jó helyen, az a helyén jön. De panaszkodik egyfolytában, hogy milyen gyenge a motorja. Egyébként tényleg gyengébb, mint az imént. Persze, hát mit tudod? Azt nem tudom. Ugyanott mérettük a dinópadot. Igen? 39 lóval kevesebb van benne, Nem mondod? de nyomatékban meg majdnem 50-ne. Na jó van, de ezt az Erik vezeti, azt meg az idő. Igen. Az is sokat hozzám. Csak attól függ. Igen, de most tegnap pont mondta, hogy ahol a többiek nagy motorral simán küldik a hatodikat, ő neki még ötödikben még forgatni kell. És azért az 50 Nm meg az a 39 ló, az benne lenne, az azért ott már dob. Így lesz jó? Most jó. Beszélj. 11-es rajtszám 10 óra 02. Egyes 929 59. Egyes 959. Egyes 959. Miért nem válaszol ez a balra? Keresem a stoppomat. Most jó? Onnan nyugodtan beszélhetsz. Keresem a stoppomat. Stop vagyok, mételes, stop vagyok. Akkor sorold föl, hogy kiket mondtam eddig, légy szíves. 3-as, 957. Szerényen. Nem volt rossz? Igen. Mondjuk, hogyha például összehasonlítod a Palik autójával, Jajjaj, ne. az egy frekvenciával följebb muzsikált. Más motor, más vezérlés. Mondom, Más váltó. az egy frekvenciával följebb muzsikált. Hogy a Paliknak már itt el volt borulva az agya a rajtnál. És azért azt se felejtsd el, hogy az ő SADEF váltója az egy más kategória. Minden. Nagyon jól tudod, hogy mit jelent egy jó váltó. Az egész, hogy egy jó váltó, az fölér egy jó motorra. És még van egy jó motor. Igen. Várjál, és a kettő harmonizál, mert Igen. ez a lényeg a dolognak. Az is van, aki meglökdösse neki a gázpedált, meg a fokozatokat. Az sokat jelent. Hát azért az Erik csak leverte volna a Palikot mindenit. Hát a vége fele már nagyon ment a Palik. Hát de saját korlátait nem tudta átlépni.
De megtanult vezetni. Meg, abszolút megtanult. Abban a szorgalommal. Kettes rendszám, 10 27-es, 10-06. 27-es 10-06, és akkor 04-re kiment. A kettes rendszám, 2-es, 10-04-re. Ezt most nem hallották. Jobb arányra, Péter. Pontosan, igen. 14-es a központnak, a 2-0-es most haladt el mellett. Elülted? Mondjuk ez a Maurer gyerek, ez nem egy szimpatikus forma. Megvan? Jó van, akkor tudja. 173-as. 173-as. Jó van. Te is ezt a motort, ezt a kassa hangolt össze? Tessék? Peti hangolt össze a kassa? Igen. Jó. Kassa, meg én. Igen? Jó. Nagyon jó. 08-as. Gyula bácsi! Nem hall. Gyula bácsi! A motor miatt, aha. Majd a váltót hallgass. 13-as vagyok, a blokk